Sziasztok! Sziasztok! Hello! Hello! Én vagyok a legénység. Mondd csak. Ez húz! Tudom! Túlmentél? Jaj! Fordulunk! Csukd össze! Hát ez Fordulunk! Betty, át kell jönnöd. Ne erőszakkal húz. Igen, ülj át gyorsan. Fordulás! Tomi, ülj át. Leültem. Told el. Még nem. Hova mentél? Nem ment át a bomba. Jó, most már ülj át gyorsan. Majdnem fejbe csaptál. Mit csinálsz, hogy fordulunk visszafele? Tudom, mindjárt. Vigyázz a fejedre. Ja, Jó, hagyjad, hogy most hagyjad. most nem is lakok. Igen, de tolattunk. Akkor már megyünk. Nem tudjuk. Ülj vissza a másik oldalra. Erre vagy erre, merre? Igen.